We can't undo the past. But maybe, just maybe, we can avoid repeating it. All I can say is, I hope you know what you're doing. Now, the very future is in your hands. Sziasztok! Folytatjuk tovább a Jurassic Evolution 3 kampány végigjátszásunkat. És az előző rész ott maradt abba, hogy ha jól emlékszek, a Velociraptorokat sikerült bezárni, ugye? Valahol itt vannak, na mindegy. Szóval folytatjuk tovább a küldetéseket. Egy hatcherit kell csinálni Corythosaurus ketrecnél. Akkor gondolom, oda ki fogunk engedni egy hímet. Hol vannak ők itt? Two few, igen. Ja, itt vannak még a community designok, de csak így ezeket fogjuk használni, mondjuk így. Aztán még több Corythosaurus genomot kell szerezni, tehát ki kell küldeni a csapatokat Corythosaurusokért. Hol vannak? Hát ott biztos, hogy vannak. Viszont nincsen elég, már nem emlékszek a fogaskerék az melyik, de az lényegtelen. Ja, hogy itt nincs is scientistünk, ja jó. Nincs, valaki jön, hogy Faster Expedition esetleg. Nincs, akkor viszont őt recruitoljuk, és őt meg kiküldjük akkor az Edmonton? Azaz, Corythosaurushoz. Így. Aztán még mi lehet? Igen, egy mailt kell, és ugyanúgy egy mail Corythosaurust a Corythosaurusokhoz. Addig mit? Hát, akkor addig várunk. Oké, megjöttek a Corythosaurus fosszíliák. Oké, ezt el lehet adni, és ezeket meg... Jó, hát meg lehet elindítani a research, de nem baj, jó az. Igen. Úgy tökéletes, mindenkit leellenőriznek a maintenance-ök. Ugye ki lett research-elve, és akkor... Ja, most a fosszília, igen. Így, igaz. Cheaper... Jó, van cheaper expert, az mondjuk jó. Akkor őket majd fel lehet használni majd későbbre még. Megvan. Az. Megvan 70%, és akkor egy... Igen. Akkor egy hím Corythosaurus fogunk létrehozni. Igen, sokkal díszesebb. Legyen különbségű, mondjuk legyen ilyen feketésebb. Így, a tréteket azok még nem tudunk változtatni, és akkor begin task. Jó, így. És a most el is készül. Azt, és akkor mennyit kell? Egyet. Legyen 2. Inkább
Inkább legyen kettő biztonság kedvéért esetleg. Nem tudom, hogy ebben a játékban hogy fognak működni, hogyha esetleg lefélelnek, azt majd még ki fog derülni. Diplodókuszok, és hiszem, azt észre se vettem, ezt az alamoszaurusz, vagy hát ilyen szauropodot, igen. Ja, akkor egy picit várunk. Szóval el is készültek a koritoszauruszok, őket most ki kell engedni hozzájuk. De jól néznek ki. Ja. You did it. They're happy. They're thriving. And it's all thanks to your hard work. Well done. Ó, köszönöm szépen. With males in the herd, we are only a well-placed nest away from helping these animals start a new lineage. It's not an objective that I will set, but I will always support breeding dinosaurs wherever possible. Nekik még kellene ground fiber. We've done a fantastic job taking care of the dinosaurs so far, És and akkor that's most a great. Really great. látogatókkal kell But foglalkozni. maybe it's time we take as much care of our bottom line, eh? Így You igaz. see, our guests need caring for just as much as our animals. They need hotels to sleep in, restrooms to answer nature's call. A comfortable site draws in more guests, and I'm very much a people person. I'm especially a people with spending money person. Hotel. Amúgy majd minél hamarabb ki kéne fejleszteni a nagyobb hotelt. Sokkal több ratinget visz föl. Így jó lesz. Jó, de van kötve, jó van. Jó, itt Looking zár. good so far. FYI, we've got number crunchers behind the scenes collecting info on the site's appeal, how guests are feeling, and my favorite bit, our amenity sales. Take a look. Economy. Ja, és Ooh, akkor... those amenity sales could be a lot less red. Ja. How sites like this one make money is pretty straightforward. See, Gondolom if we majd have amenity-ket incredible kell most animals on letenni. site and the guests can see them, then we'll sell plenty of entry tickets. And as long as we keep our guests comfortable and make sure they approve of what we're doing, we'll sell even more entry tickets. Jó van. That's when we hit them with some excellent food, drinks, and shopping amenities to really bump up our income. As we seem to be lacking in the amenities department right now, we Ez a should Raptor really design, get ez that tetszik. fixed. Ez a színezés. És akkor You know, igen, I created amenitizés. DIN to support dinosaurs and bring people joy. And there's nothing more joyful than good food, good drinks, and reasonably priced merchandise. Think of the site's profits as a measurement of joy. Building amenities near popular attractions will make profits go up, and needless to say, that's the direction that profits should be going in. Jó, You can akkor kit még out többet amenities however you like, but you're not shooting in the dark. Our data geniuses will show you in real time how different products or features will impact guest satisfaction, and how that equals more profit. Lerakod ma még? Jó. Hú, lesz. Igen, amenities. Igen, tudom. Vagy, ja. Ez a jó kis hangeffekt volt közben. Akkor itt mindent be kell látni, hogy minden jó legyen. Lux. Ja, megvan, jó. You're not gonna believe what I found. Well, okay, my lawyers pointed it out to me, but same thing. We have more land than I thought. I trust it'll be put to good use. Wink, wink. More dinosaurs and more revenue. Wink, wink. Jó, hogy akkor én most a többi részt is kiállok, igen. Ja, akkor ez még itt nem, de ez már így igen. While this particular site is owned by Mr. Finch,
I thought it best to still define some specific targets to work towards. Total Scientist incoming. Igen. Continue. Remember, satisfying these goals will define this site's overall park rating. Our park Csináltam ratings már prove that we parkokat. can manage sites and make clients happy, which helps me expand DIN globally. Aha. I cannot believe the momentum that Din has suddenly gained. Kira, you've been talking to potential clients, right? Any Kontraktot. good news? I'm close to securing a new site now. Follow my advice on increasing our reputation and park ratings, and our proposition will be Ha irresistible. lehet a kontra... Ott van. Mindegy, jó. Make a profit. Hát, expedition time. Ja. Akkor vajon mi lehet annyira népszerű, hogy a parkba legyen? Jó, mondjuk a Listrosaurus az nem minném, hogy olyan népszerű. Vagy akár az Edmontosaurus. Edmontosaurus, jó az. Aranyos is, szóval akkor itt ezen a területen majd elő lehetne készíteni nekik egy új helyet, vagy a diplodocusokhoz betenni. Az jó ötlet mondjuk. Nekik még kell egy kis víz. Akkor a diplodocusokhoz majd őket betesszük. Ja, akkor most várunk ugyanúgy. The conservation sector have asked me to keep an eye on Din long term, so consider me an Conservation official sector advisor. ezek közül mely? And on that topic, your reputation with the conservation sector would only improve if we had more naturally bred dinosaurs on site. Jó van, akkor még több dinoszaurusznak kell szaporodnia. Visszajöttek az Edmontosaurus csapat, meg a küldetés is kész lett. Ezeket el lehet adni. Az emberek sokat adnak, szóval azt kell így először azt érdemes. A 3-asat, ja. Így. Cheaper risk. Hát mondjuk. Jó. És akkor igazából az Edmontosaurust a parkhoz hozzá kell adni, aztán szerintem jók is leszünk azzal. Elvileg így már meg kéne legyen az 50%, ugye? Igen. Biztos, de hát ha rosszul emlékszek, hogy a diplodocusok megvannak a izékkel, jó, oké. Akkor oda gyártunk nekik izékt, Edmontosaurusokat. Jó, hát azért ezt be kell állítani. Mondjuk ők ilyen zöldesek. Így meg ilyen színesek. Ilyen pirosos. Amúgy tényleg ki kéne fejleszteni mi hamarabb a Staff Centert. Mert hogy a tudósoknak is, ők is tudjanak pihenni azért. Készen van az Edmontosaurus batch. És mondjuk 2 hím az jó lesz. Van cheaper incubation, szóval így kevesebb lesz. Szuper. You can't have a functioning park without the right infrastructure. And without a functioning park, where would we be? What, sitting at home? Not teetering on the edge of chaos? Boy, wouldn't that be dull? Jó van, megvan a Step Center is, majd lehet küldeni a tudósokat pihízni. Edmontosaurusok, és akkor release via airlift.
épülettel, átviszik őket ide. Picking up asset. Asset to be collected. Jól van. Addig az önmenetiket elintézem, amíg átviszik őket. Vagy amúgy nem kell. I have some rather incredible news. Oh, Dr. okay. Baldera will be joining Din full time. And with his breeding expertise and our brilliant park management skills, the sector representatives have offered their support as well. There is just one uncharacteristically quiet voice left. Dr. Malcolm? I'm sure this is going to shock you, but I'm still skeptical. I mean, what you've done here is impressive, but, you know, haven't we walked this path of good intentions before? At the same time, I'm nothing if not wildly curious, Uncomfortable. and if there's one thing that ambitious projects need, it's a voice of reason. So, here I am. Well, sounds like everyone's pretty much on board. Din has hope, and I won't have to sleep in my nephew's basement. Fantastic! All right, don't keep me waiting. Where are we heading next? Na mi a következő lépés? Open the world map. És hova megyünk? Clark Country. Akkor megyünk következő helyre. Még az Edmond a szavuszokat még meg akartam volna csinálni. Jó. Akkor megyünk. Na lássuk. Jó, a hang az néha beakad, azért sorry. Las Vegas. In Spanish, the meadows. Pteranodonok. It brings to mind peaceful, rolling pastures and verdant land. But what we get are greedy opportunists rolling the dice on displaying prehistoric animals in sorely lacking enclosures. But then, aren't you also taking a gamble? Will you be able to get this site not just functional, but ethical? Persze. Roll up, place your bets, Place your bets. and good luck. You know, if you believe in that sort of thing. When you said we were going to Vegas, I was expecting glitz, glamour, maybe a night on the town. Pteranodon. But that'll teach me for being optimistic. What was this place again? I believe that the original owner called it a prehistoric playland or some such. The new owner, our client, wants us to take better care of these animals. And I bet they're expecting some impressive profits given the Vegas adjacent real estate. Oh, I have a good feeling about this. Jó van. Igen. Number of different species. To help out, I brought in a freelance crisis manager. She was a big name at Maintenance Jurassic Park and facility. Jurassic World until they went under. Catastrophically. But I'm sure that had nothing to do with you, Lily. Nothing at all. Thank you, Cabot. And hello, Lily everyone. okay. Now, our most Az azt pressing hiszem, ő a task is to get második these játékban animals volt, ugye? recontained, Jól which emlékszem. means repairing that aviary. Unless we want those high flyers to escape to the bright lights of the city, of course. Maintenance posztok. Hol? Ja. Mindet lefedjem. Így. És akkor mindegyik ezt ki kell assignolni. És akkor megjavítjunk mindent. Jó, megcsinálom én. I'll fix it up. And record it. És akkor majd gondolom be kell fogni a pteranodonokat. And I should say, it's especially good to see you again, Kira. You two know each other, huh? Van itt izé? Lily was a mentor for me. She gave me my first opportunities in paleocuration. Ranger teamet a Walk away from those aviaryhez. opportunities with a copy of my És ki kell, contacts database in your ki pocket. kell altatni She a was a cunning young raptor even pteranodonokat. then. Yes,
Well, Itt még I learned hátul. from the best. But let's just Milyen focus on fejlesztések recontaining the vannak? escaped flying reptiles. Egyelőre semmi. Na, kialtatom én őket. Vagy nem engedi? De jó van. Elvileg egy elég kéne legyen, ugye? Jó van, itt egy vágás lesz, amíg ki nem altatom őket. Jó van, akkor ki vannak altatva. Igen. Multi-select. Na, most már igen. És akkor őket ide-vissza. Mennyi volt összesen? Nem. 4, ja. Okés. Addig mindenféle... Az első terrorodon vissza is hozták. Akkor itt most komfortosra kell nekik tenni a helyet. Gondolom én. Ja. Igen, haláltető az, hogy már volt alapból is. Baron, kavicsok. A kavics az, na mindegy. Jó, azért ne fű legyen a... Igen. Akkor... így. Vagy... Jó. Mindegy, jó lesz ez. Kicsit füvet növesztettünk itt a sivatagba. Delivery has been completed. Looking good. But if this place is gonna hit the jackpot, we'll need these animals to be visible to our guests. And we should make it clear that the park's under new management with some stylish scenery too. Oh, yeah. Ja, It's a Science sideshow Center. without the show, after all. Akkor ki kell fejleszteni a Aviary Viewing Gallery-t. All science personnel. Jó van. Aviary Viewing Gallery. Most megint új scientisteket bérelünk föl. Genetika. Jól van. Faster extraction, amúgy az jó. Place 5 scenery blueprints. All those old structures that were on the site when we got here don't exactly shout high-end establishment. Remember, you can demolish anything you don't like. És ki van fejlesztve a Aviary Viewing Gallery, és akkor így meg már jól rá tudnak látni a Pterosaurus, vagy hát igen. Ladies and gentlemen, we have added a new avian Én vagyok mínuszba. ready for you to observe our amazing avian reptiles. 75 szá... Jó van. If this site runs out of money, well, that would be a crisis in its own right. Use the akkor arrival kinyitjuk. point to open the park. Kinyitjuk a Then we park. can get back to work. Majd jön a profit. Our client wants more species on site. This is a non-negotiable part of our contract, so do whatever needs to be Kojara. done to make Oh. it happen. Lily, could you lend your guidance? Oh, of course. Building a new aviary is step one, and it's crucial to get right. The proper environment will keep these animals happy enough to prevent an escape attempt. When the aviary is set up, then we can look into bringing more Akkor flying animals on site. Kojara. Tap egy The arra. guests will love that, I'm sure. Így. Viszont azt meg kell nézni. Nézd meg, csekkolj rajtuk egyet. És hogy ők nincsenek jóba a
Kaugyurákkal, akkor neki külön fogunk csinálni. Aviary dómokat ki lehet researcholni. Így. Visszajöttek a fosszíliák. Kaugyara fosszília. Így. Ezt megoldják. Addig. Aviary dómok. Meg akkor a hatchery is. Igen, ez a Malta stílusú, ha már ez is olyan, akkor legyen ez is. Csak 100k-ba kerül egy, vagy hát egy, igen. Time for us to make use of that genome, don't you think? Go ahead, Jó, ez synthesize, jól néz ki. incubate, release, profit. Oh wait, did I say that last one out loud? Hát, amúgy, ez milyen út? Hát akkor lehetne ez is ilyen. Amúgy jó ez is. Viszont az árammal a pylont azt is jó lenne. Viszont még kell ahhoz, mi kellett fogaskerék, ha jól emlékszem. Logisztika. Viszont azért azt is ki kéne fejleszteni, mert a backup generatorökkel nagyon sokat lehet hát cseszekedni. Leteszünk. Mondjuk így körülbelül így. Nem backup generate, small substation, ja. Sokat változtattak legalább a kinézetén. És akkor most Kaugyarát fogunk csinálni. Jaj. Mennyi különbség van? A fejdíszja. Ők ilyen zöldesek. Ők a hímek meg ilyen kékek. Jó. Addig rakunk nekik ilyen alapokat, mint víz, például meg az etető. Bár ki van research-ölve? Jó, ki van. Van alapból. Viszont azt tudni kéne, hogy nekik, ők hányan szeretnének lenni minimum. Igen, 2 minimum. Tapejar meg Quetzalcoatlusszal el vannak. Akkor mind a 3. Akkor ez a 2 ők így nőstélyek, és az lesz az egy hím. Faster incubation. És akkor most mindenkit felhasználunk erre. Jó, azért a pénz az nem kéne elmenjem. Úgy tényleg az ilyen alapokat nem csináltam meg. Restroom. Tehát elkészültek a Kaugyarák, őket ki lehet engedni. Vagy ők is ilyen új fajok a Evolution 3-ba. Jaj. The dinosaurs did not evolve for this world. Jaj. Their struggles to adapt should be evidence of this. But you reject that fact, and you endanger human life in doing so. Jó, Dr. van már. Malcolm was right. Malcolm was Nature right. must be allowed to take its course without human intervention. Jó, amúgy kicsit If that igaza van means the tényleg. extinction of dinosaurs, so be it. We are extinction now, and this is our warning to you. End your work. Dissolve the dinosaur integration network, or this will no longer just be a warning. Ajaj. Kicsit sem volt Well, fenyegető. that doesn't sound good. You know, I see where they're coming from. Nature should be revered, but the situation, I must say, has evolved since Mount Sibo's eruption on Isla Nublar. Kis erdőt még lehet The nekik. dinosaurs aren't isolated on an island anymore. Our actions don't just affect prehistoric life, but human life also. But I suppose people will see what they want to see, and we can't stop them. Trust me, I've tried. Huh? It's petty idealism being dressed up as a fact of nature.
Our work is too important to allow this to slow us down. Geez, your self-belief is admirable. You know, others have had that same confidence with, let's say, mixed results. Let's keep doing what we're doing. It's not like they'll actually be able to stop us anyway, huh? Hehe. Tehát belül még nincs szót még Shelter. Our guests are going to expect a certain degree of Amenity. luxury, which this park is currently lacking. Get them the amenities they deserve. Tehát már And van. if someone can get me a high-end meal and a fluffy bathrobe while they're at it, all the better. Mr. Finch, not to tempt fate, but I'm not sure that this site is quite, disastrous enough to justify a crisis Megvan a manager. Your team is 20,000 handling it pedig. rather well. I have to agree. As nice as it is to see you, Lily, this seems like an unnecessary expense. Maybe I underestimated what we could do in-house. Igen. But stick around just a little longer. This area is known for its shady characters, so anything could happen. Sawridge Minus. Cattle Company was just a tumbleweed's roll away. Jó van. All Menjünk right. újra A pluszba. little longer then, if you're genuinely concerned. Mr. Finch, I was just Akkor talking to our nincs semmi. client about their What ambitions the to hell? Betöltött. expand the park. Do you have something you want to explain? Okay, don't be mad, but Timor. Top egy zsára. I have a lot of friends/enemies/debt in Vegas, and I knew we'd need a crisis manager if we ever wanted to cut through the red tape and expand the Top site. egy zsára. And guess what? It worked, huh? Of course, Lily stormed off as soon as I told her, but she's dealt with jobs falling apart before. I said she was at Jurassic World, didn't I? I am truly disappointed in you, Finch. But, I confess, the client will be happy. The red tape is down, but the land still needs to be paid for. We should generate enough funds to make this Így happen. van. Igen, ők el vannak a top egy zsarával. Jól emlékszek. Ökomond, igen. Ezt elfelejtettem. Akkor kell nekik hotel. Visszajöttek a... Jaj. Ja. Az új az jó nagy The prospect of a breeding program helped secure this contract, and now it is time to deliver on that. Oh, Dr. Valdera, I assume your research applies to flying reptiles as well? In science, we don't assume. We postulate, we hypothesize, we test. igen, Aren't akkor... those just very fancy words for guess? Okay, so Akkor I've szaporítjuk a studied flying pteranodonnokat? reptiles a little Ha less. csinált a kaudzsárákat? Not so big on heights, Vagy but mindkettőt. the principles are very much the same. Our flyers will need nests if we're going to encourage their natural wild behaviors. Overcraft. Mi? Lehet vastagítani az utat. A researchnél az... Contract... Jó, akkor egyet kérnék. Increase total juvenile population. 10 perc alatt azt nem lehetséges szerintem. Make a profit per minute. Hát... Szerintem refresh. Fotó. Menjünk kicsit fotózgatni. $54,000 fotó. Ez sim... Ja, jó. Oké, megvan. Oké, meg ki van fejlesztve a Avery Nest. Hol? Melyiket? Hát szerintem a kaudzsarákat szaporítsuk inkább. Mi ez a kamerállás? Ez a típus, ez jól néz ki. Tökéletes.
The site is getting more impressive by the day. But increasing diversity within our population Ők még nem would tudnak provide szaporodni. both scientific and entertainment value. That should be our next target. Justin Birch. Okay. I've been reaching out to potential clients and have now had all the responses I wanted. The news is, well, I think you'll be as pleased and pleasantly surprised as I am. But let's talk about this with a map in front of us. Mi van? New sites of East Asia. Jól van. East Asia. Vast, mysterious, and beautiful. And of course, bed of so much discovery and history and progress. But you know, it's a complex, chaotic world out there. And now, that global complexity, that intercontinental chaos, will have another fascinating variable to it. You. What could possibly go wrong? Na hát, ez Certainly aztán a nothing that we kérdés. can't handle, I'm sure. But allow me to give a proper briefing on these incredible opportunities. In Indonesia, there are rumors of disease in local dinosaur populations. We are tasked with developing a facility to monitor and handle any outbreaks. Aha. A conservation-minded client in China has asked for our help in creating a spacious sanctuary for prehistoric giants. Aha. Igen. And there is a theme park in Japan that has fallen to ruin. We will need to put it back in working order and make it the success it was always meant to be. Oké, és van még? All three of these sites are significant, both in the importance of the work and in their benefit to our global reputation. These clients expect a lot of us. We best not disappoint. Hát, ja. Akkor most át kéne menni? Vagy akár itt, vagy ezt most még folytatjuk. Még, hát... Nem igazán tudunk Justin Birch fosszíliákat találni. Vagy esetleg... Ezek nem izék. Akkor szerintem átmegyünk. Jaj, nem. Mi van már? Ez egy japán park. A betegséges dolog. Erre már nem emlékszek. Szerintem ezt a betegségeset csináljuk meg. Na. Igen, ilyenkor az akadó hangok elég This is the ízik. first archipelago that I've cautiously visited, but unlike Las Cinco Muertes, you know, the five deaths, Igen. this place might just have a chance at preventing disaster instead of stoking the flames. You see, Az igen, jó when van. you have an Szerintem immune ezeken system díszeként lehet tenni that ezeket. evolved millions of years ago, what you really need to look out for is disease. Yeah. And if humans can't find a way to help manage that disease, well, it won't just be 5 deaths, let's say. Very good, you're all here. Now, there are reports of disease in nearby dinosaur populations, and we need to prepare this site to contain any outbreaks. És itt hol vannak Let's crack on. dinoszauruszok? Miss Halford, Lily, you're joining us here? Oh, yes, I'm here to help. The proximity to a tourist hotspot worried me, so I offered my services to the client pro bono. Aha. Tourist hotspot? Dinosaurs are already susceptible to modern viruses. If those viruses mutated and grew more transmissible, we really better get started. Jól van. Igen, totes. Listen to... Need help. Igen, jó. As you can see, the site already has a power station in place, but that power isn't going where it needs to. Oh, I love a power station, huh? Mainly because they're a whole lot cheaper in the long run than backup generators. Ja. Think of backup
generators as a safety net. If the power does go out, they'll kick in and keep disaster levels to a minimum, which is where disaster levels should stay. To actually spread the power around, you'll need to build some substations and connect them to the power station with my good friend, the pylon. Our first animals are arriving shortly, and they'll need enclosures. They aren't showing any signs of disease yet, but we'll need to monitor them closely. Ők ilyen kicsik, szóval nekik nem feltétlenül kell olyan hatalmas. Has anyone else noticed how spread out this place is? Isn't it a whole logistical nightmare, building across islands like this? It's spread out, maybe, but the dinosaurs will actually feel really at home in this hot climate. In fact, dinosaurs around the world seem to be slowly migrating towards warmer climates in general. Finding out exactly why that is will be my next big project. Akkor előre készülünk rájuk. Jó, rájuk lehessen látni, vagy... Nem, ennél kicsit nagyobbat kéne, mert ezt szerintem nekik lehet mégis kicsi lesz. Mondjuk így. Valami szép, de szerintem megteszi. Ladies and gentlemen, we have added a new viewing gallery, ready for you to observe our magnificent animals. Jó van, megjönnek. 8. Oké. Nekik vizet azért tehettem volna. Ezt most pótoljuk. Ők szerintem nem nagyon ilyen erdősek, hanem inkább ilyen sok pasture fog kelleni nekik. De pici. Nem tudom, mire számított. Csak cuki. Oh, ground mass, oké. Cover. És akkor kapnak natot. Ja, ez kicsit sok. Nem, nekik jó az a kicsi része. Csak ne menjenek át addig. Nem, semmi olyan nincs, nem dinosaur threat, nem. Megvan a víz, szerintem egy pillanatra elég lenyomni az erdőt, majdnem. És fruit. Most hát az valamiért nem jön. Így. Tökéletes. Jól el vannak itt. Aranyosak is. Még kicsit úgy néz ki, mint a Protoceratops. Szerintem. Danger to guest, hát guest, nem is. Struhomimu. Jó van. Ők el vannak az ornitomimusokkal. Rendben. Innen fogjuk folytatni következő részben. A következő részben találkozunk, addig is sziasztok!